hőlégballon az a ballon, amelyik elég lassú ahhoz, hogy megélhetővé tegye ezt a élményt, hogy az ember a földről fölemelkedhet, és megemelkedhet, és látványban is ez folyamatosan élhető. Tehát aki itt van a Földön, és nézi, hogy egy hőlégballon hogy repül föl, az önmagában is egy nagy élmény. Gyereknek is, felnőttnek is. Ezzel a ballon kérdéssel Mede Ferenc barátom keresett föl, és hát az elején egy kicsit romantikusnak tűnt, de egyet lehetett érezni, az, hogy itt fölemelkedik a Szent Korona, ez rossz ügy nem lehet. Nyilvánvalóan egy magyar ember fejében születhet meg egy ilyen ötlet, hogy méltóbb dolog nincs egy hőlégballon egészén, mint maga a Szent Korona, hiszen a Szent Koronánk az származását tekintve is a legendánkban égi eredetű, tehát isteni korona. És annak a földre szállását, vagy innen való felemelkedését az égbe, azt egy hőlégballonnal lehet megélhetővé tenni az emberek számára. Egy olyan fontos témát, mint amilyen a magyar Szent Korona, kétféleképpen lehet kivonni a forgalomból. Vagy úgy, hogy lefedjük, tehát helyette beszélünk olyan dolgokról, amik sokkal lényegtelenebbek, esetleg mutatunk is helyette sok mindent, amivel ezt az élményt kiváltjuk, helyettesítjük, vagy pedig túlragozzuk. És akkor jönnek a guruk, akik elmondják, hogy ők pontosan tudják, hogy milyen képek hol voltak, milyen képek nem voltak rajta, és így tovább. És ezzel hozzájárulnak ahhoz, hogy hiteltelenítődjék folyamatosan a téma. Na most ezek viszont spontánul nem alakulnak ki, ezek a műveletek, tehát itt kell legyen a háttérben egy motor. Na most ma már ott tartunk, hogy ezt azért úgy nagyjából tudjuk is, meg merjük is kimondani, igen, van ilyen motor. Ezt az élményt visszaadni egy népnek, ez önmagában is fantasztikus. És ahogy most láttam a terveket, ez olyan meggyőző, annyira a hőlégballon lehetőségeit magába foglalva, jelértékű, minden viszonylatában igazodva az anyaghoz, mármint az, amiből a hőlégballon készül, és a korona szerkezetéhez egyaránt. Így egy olyan társulás, egy olyan egység jött létre a korona és a hőlégballon között, hogy meg tudja idézni az emberben azt az eszmét, amit jelent számunkra a magyar Szent Korona. Ez 1308-at írunk még mindig, akkor a magyar püspöki kar, és itt azért én mindig hangsúlyozni szoktam, akkor még van magyarországi magyar püspöki kar is. Jelenleg van egy magyarországi püspöki kar. Na most figyelmeztetik ezt a küldöttet, a pápai küldöttet, ez egy Gentile bíboros nevezetű úr, hogy vigyázzon, mert ez a nemzet úgy tekinti, hogy az egész méltósága benne rejlik a magyar Szent Koronában. És mi ma visszamenőleg nem látjuk már, hogy felcsillanhatott ekkor ennek a bizonyos Gentile bíborosnak a szeme, hogy ja, hát akkor nekünk elég lesz a Szent Koronát pusztítani, hitelteleníteni, mocskolni, mert ezt a nemzet azonnal magára fogja venni. Tehát az egész méltósága benne rejlik, ezzel a nemzettel úgyse fogunk tudni elbánni, se katonailag, se politikailag, se gazdaságilag, de a Szent Koronát tudjuk folyamatosan mocskolni. És bár ez azóta nem folyamatosan, de az utóbbi időben nagyon felgyorsultan működik is. Mi már több mint 300 éve ennek a nyugati keresztény egyháznak vagyunk a tagjai, állítólag, ahonnan állítólag a pápa küldte ezt a koronát. Hogy felejthette el akkor 300 év múlván
az akkor éppen, tehát 308-ban uralkodó pápa, hogy ennek nem lehet elvenni a szentségét. Ha ezt valóban onnan küldték volna, ki tudnia kellett volna, hogy ennek a szentsége fölötte áll annak a szintnek, ami fölött még pápa diszponálhat. Miért élt meg a magyar ember több generáción keresztül olyan helyzetet, hogy elszakították a Szent Koronát, a részben nem is nálunk volt, és ennek a jelentőségéről nem tudtak generációk. Hát ez a világtörténelemből ered. Tehát nem mi távolodtunk el tőle, hanem a világtörténelem alakította úgy, hogy mi részben alig tudjunk róla, vagy azt higgyük, hogy mi távolodtunk el tőle. Most, amikor újra itt van, akkor a szentségéhez méltó nem csak fogadtatása, hanem befogadása, újra megélése, az egy eltávolodott, idézőjelben, társadalmi helyzetben természetesen nem magától értetődő, és hát tudjuk, hogy ki mit mondott erről, és hogyan osztotta meg ez a problémakör a magyar társadalmat, és közben pedig a fiatalság hát nagyon hosszú időn keresztül azt se tudta, hogy mi fán terem, mert ez nem kerülhetett szóba. Na ma valóban úgy érzem, hogy egy ilyen léptékű, és ez nagyon fontos, hogy lépték is, mert ez nem pici. Tehát ez ha egy város felé repül, akkor az egész városnak ad egy olyan látványt, ami megélhetővé teszi. Most ha ez az élmény méltó a Szent Korona által picibe, látványban is megidézhető teljességhez, akkor ez a város egészében, tehát az egész város lakossága, aki egy ilyet néz, megélheti. Tehát a szerep óriási. A szellemi szerepe is nagy, meg a megvalósítás miensége is. Tehát itt nem lehet rosszul vagy félsz munkaként létrehozni egy ilyet, mert akkor oda jutunk, mint ahogy történelmileg juttattak minket, hogy akkor arra gondolunk, hogy a történelemben különbözőképpen megítélt Szent Korona viszonylatok, azok közül az egyik pontosan annyit nyom súlyba, mint a másik, mert hiszen ez a tudathasadásunknak az útja, de hát mondjuk, én most nem akarok neveket mondani, de mondjuk egy olyan hölgy, aki kilopta és ráült, és a feneke alatt tartotta, vagy az, aki Máriának felajánlotta, és egyben ez az isteni összeköttetést adta számunkra a Kárpát-medencében, mint hogyha ez egyenértékű lenne, ugye ezt játszották velünk, de tudjuk, hogy a mai politika is ilyen, hogy ezeket a hierarchiákat lehetőleg megpróbálják úgy egyenértékbe behozni, és ezt hívjuk demokráciának, hogy ne jöjjünk rá, hogy ez nem egy serpenyőben van, és nem egy súly, nem egy kategória. Na most, ha így nézzük, nagy felelősség és nagy öröm, hogy ezt a felelősségtudatot átérezve
nagyon magas szinten, amennyiben egy hőlégballonban ez megidézhető, tehát nem úgy, mint a valós Szent Korona, a megidézésben a lehető legtisztább, eredeti, igaz képletét adja. Hát ez óriási. Amikor az első Habsburg uralkodónk, őt Albertnek hívták, és Zsigmondnak volt a veje, hogy tudjuk körülbelül hová elhelyezni. Tehát ő az 1400-as évek, 1440, ekkor már nagyon rövid, tehát egy éves uralkodás után meghal. Az özvegye pedig, egy Erzsébet nevezetű hölgy, szó szerint útszéli tolvaj módjára ellopatja a magyar Szent Koronát. Tehát ők már megtanulták, a Habsburgok, már akkor belépésük pillanatában, hogy itt nem elég egy nemzetet térdre kényszeríteni, a Szent Koronát kell megszerezni. Ha azt nem szerzik meg, akkor őket hiába koronázzák akármivel, akármilyen pápai jóváhagyással, nem lesz magyar király. Mert hogy Károly Róbertet se fogadta el a nemzet egy pillanatra sem, egészen addig, amíg 1310-ben meg nem koronázták a Szent Koronával. Hát 45-öt azért körülbelül mindenki tudja, 1945-öt, hogy akkor egy versenyfutás történt, hogy most tulajdonképpen melyik hatalmi tényezőnek a birtokába fog kerülni. És nagyon úgy nézett ki, hogy amennyiben nem sikerül az Eisenhower által felügyelt és irányított hadseregtesthez valahogyan eljuttatni, tehát annak a területére, hát akkor ez vagy szovjet zsákmány lesz, és akkor megnézhetjük, vagy pedig hát egy másik olyan amerikai befolyási övezetbe kerül, ahol nem biztosítható a sorsa. És lényeg az, hogy sikerült egy egészen életveszélyes szituációban átvinni Mazzébe, ugye az ausztriai Mazzé helyébe, ahol ma is emléktábla örökíti meg ezt az eseményt, és hát végül is így tudott megmenekülni. Na most az, hogy jó volt-e nekünk, vagy nem, hogy amerikai és elzárt körülmények közt őrizték, egészen 78-ig, tehát 45-től 78-ig, én azt mondom, hogy még mindig ez volt a kisebb rossz. Mert hogyha ez itt marad egy kommunista rezsimnek a birtokában, akkor mi tudhatjuk előre, hogy mi lett volna a sorsa, ugyanaz, ami 1919-ben az első kommun alatt. Hogy már Kun Béla meg is tárgyalta ennek a sorsát egy nyugat-európai, most pontosan nem emlékszem már, hogy melyik országban lévő aranyművessel, már az árát is megszabta, és már csak részletkérdés volt, hogy juttatják ki oda a Szent Koronát. Egyszerűen eladta bagóért. Kellemetlen volt neki a magyar Szent Korona. Tehát minden valószínűség szerint Rákosi is ugyanezt tette volna, legfőjebb azzal a különbséggel, hogy egyenesen Moszkvába küldte volna, és aztán esetleg a moszkvaiak csináltak volna belőle üzletet. Tehát ennyit erről. Na most az, hogy ennyi megpróbáltatáson, és hát akkor még a felét sem mondtam el, de még a tizedét se, lényegében éppen hát élte végig ezt a sorozatot a Szent Korona, ez tényleg csoda. Arany János szerint a Rege a Csodaszarvasról gondolatban, ahol Dulán lányai, mint tündérek, tündérlányok táncaként a Hunor Magor csapatával találkozva nászra kelnek, és hát így alakult ki a két iker nemzet, a hun és a magyar, és ez egységet alkot ma is, mert épp így neveznek minket Hungáriának, mint Magyarországnak, és a mi őstörténetünknek az égi származása itt már Arany Jánosnál ebben a regében jelen van, hiszen a tündérek azok épp úgy égi lények, mint földiek. A magyar csillagos égre is fölkerültek, és ne felejtsük el, Tündér Ilona, tehát a királynők palotája, az éppen ma is a sarcsillag, ami körül forog látszólag a földről a csillagos ég. Tehát ebben az égi csúcsban és az ahhoz
tartozó állatörvi keretben, tehát napútban a tejút viszonylatához, mert hiszen a tejúton megyünk fel az égi palotához, itt összekapcsolódik a csillagmitosz és a magyar mitológia, és hát ez izgatott engem egy kupolában. Na most, hogy ebben a helyzetben természetesen ezt a csúcsértéket a Szent Korona képviseli, és hiszen Szent István is Máriának ajánlotta fel, de tudjuk, hogy a Mária motollája, tehát boldoganyák motollája ugyanaz a csillag összefüggés, mint Tündér Ilona palotája. Hiszen a motolla ugyanazt adja. Tehát a kettő összeért. És ezt nekünk a Szent Korona közvetíti, és a Hunor Magor rege. Tehát itt egy olyan találkozás, ami engem boldoggá tesz, és örülök, hogy részese lehetek ennek az egységnek a képeimen keresztül. Mede Feri barátunk abban a megtiszteltetésben részesített, hogy menet közben is jelen lehettem egyik-másik fázisában a készítésnek, ami nagyon érdekelt is. Ez a nemzet, hát ahogy mondjuk Jézus mondta a Jairusnak annak idején, akinek a lánya úgy volt, hogy meghalt. A leányzó nem halt meg, csak alszik. Ez a nemzet nem halt meg, csak alszik. És ha fölemelkedik a Szent Korona, ahány beszámolót eddig hallottam, volt, aki könnyezett a jelentés. Derék férfi ember, kemény férfi ember. És tőle magától hallottam. És azt mondja, csak annyit érzett, hogy a nemzet emelkedik, és ő vele együtt. Na most, ha ez sikerül elérni, akkor azt mondom, hogy többet is elértünk, mint amennyit szándékoztunk. Hála jó Istennek. Na most azt kell tudni, hogy bizonyos fogalmak, azok nem a szellem, és különösen pedig nem annak a szűkített változata, az értelmünk kormányzás alá tartozik, hanem közvetlenül a léleki alá. Ilyen a család és ilyen a nemzet. Tehát ez azt jelenti, hogy ez egy valaminek két arculata. A család az az egyén felé köt le, ez a testiségünk kifejeződése. A nemzet az pedig az emberiség felé, ami meg a szellemiségünk kifejeződése. És a kettő együtt van a lelkiségben. Tehát nekem valaki azt mondja, hogy akkor határozzam meg, hogy mitől vagyok magyar, én akkor őt megkérem, hogy döntse el, hogy ő akar maradni ebben a helyiségben, vagy én maradjak, de akkor ő tűnjön innen. Mert ez azt jelenti, hogy engem manipulálni akar. Teljesen nyilvánvaló, hogy ez nem meghatározás kérdése. Ez ráérzés, teljes értékű ráérzés kérdése. A nemzeteknek nem azt jelenti, hogy fontosabbak vagyunk, azt se jelenti, hogy jobbak vagyunk, hanem az, hogy itt egy gyógyító szerepet kellene nekünk betöltenünk, és a Szent Koronában benne programozódik. Hát két gyógyító szent van belőle, ami érthetetlen egy külföldi számára, hogy nem volt elég harcosotok, nem volt elég hőskirályotok, orvost tenni meg koronára. Ez azért nagyon fontos kérdés, mert a lelket kikapcsolom, amint hogy a jelenlegi társadalmi gyakorlat teljesen kikapcsolja. Tehát kap egy programot, amit vagy jóvá hagy egy láthatatlan felsőbbség, vagy nem, de ha jóvá hagyta, akkor az egy értelmi termék. Föltalál egy még hatékonyabb tömegpusztító fegyvert, vagy annak valamelyik alkatrészét. Utána nincs lelki kérdés, hogy te ne arra hogy a gyerekek ezzel embert fognak ölni, hanem az van, hogy abban a pillanatban elkészítem. Tehát a szellemiség, testiség, szellemiség, testiség. Ez egy zárt rendszerré válik. A lelkiség egyszerűen nullázva van közötte. És abban a pillanatban, hogy beleszólna, már likvidálják. Hogy megkérdezni, hogy mondjuk egy Niels Bohrnak, vagy valamelyiknek, vagy egy Einsteinnak valamelyik találmánya, de hát abból atombomba lett. Hát ezt a lélek azonnal kellett volna, hogy jelezze. Hát utólag, de nem utólag kellett volna. A maga idején kellett volna. Maga hatáskörében és a maga súlyával. Ha magunkat nem találjuk meg, akkor a Szent Korona hiába van, hiába akar működni, és hiába tudna is működni, nem fog. Helyettünk semmiképpen nem fog működni. Nincs király, és tartósan úgy néz ki, hogy
nem is lesz, és ez nem tragédia, most a nemzetnek kell koronázódnia. Na most, ha mi mindig csak a negatív példákat vesszük számba, mert ugye ezeket tálalja minden média, de hát a média kinek a kezében van. Tehát azért ennyire naivak ne legyünk már, hogy az folyik mondjuk itt a Kárpát-medencében, vagy szűkítetten magyar részről az a lényeges, amit a média közvetít. Hát gondolom, ennyire azért nem vagyunk naivak. Szó sincs róla. Itt arról van szó, hogy egy bizonyos sárszerű valami, meg a máj, akkor kerül legrosszabb helyzetbe a máj, ha ez keveredik. Jelenleg tisztul. Na jó, de ezzel a sár lesz egyre töményebb, és egyre büdösebb. Na most, ha valaki csak az orra után tájékozódik, akkor ő egy állati tájékozódási módot követ. Azt kellene észrevenni, hogy a máj megtisztul, mert tisztul. És a magyarság sohasem számosság kérdése volt. És ha minőségileg csak annyira tisztul, amennyire én ma észreveszem, akkor azt mondom, nagyon jó úton vagyunk.